Na, oké, na. Jó, sziasztok, azért most már egy kicsit profi vagyok, ez itt a Blik meggyőző, azaz a Dumáljuk meg podcast adás, amit a internet bármely felületén, de inkább a Blik oldalain elérhettek. Látjátok, most már kicsit profiban megy a dolog, a múltkori adást is itthonról készítettem, akkor voltak kicsit nagyobb kikszerek, de most már abszolút profin csinálom. Remélhetőleg ez az egész Covid helyzet nem fog sokáig tartani, de, sajnos de, úgyhogy egy darabig most ezt kell, hogy megszokjátok, hogy ezzel kell beérjetek, hogy itthonról jelentkezem. Mai vendégem egy nagyon izgalmas vendég, mindjárt el is küldöm a meghívót. Hát el kell küldöm neki, bár az internet csodákra képes, most ő a világ egy egészen másik pontjában. Egy izgalmas beszélgető partneremmel jövök, ahogy eddig is, fél éve van ez a podcast, fél éve jövünk, fél éve néztek érdeklődéssel, szeretettel, sokan vagytok, köszönjük szépen, remélem azért, mert jók vagyunk, meg közvetlenek vagyunk, meg itt minden belefér, érdekesek az emberek, jó a Duma, és hát a rock and roll. Na, elküldöm a meghívót, és mindjárt jövök. Na, hello, sziasztok fiúk, lányok, akkor ez itt a Blik meggyőző podcast, Dumáljuk meg rovatával ismét jelentkezünk. Elküldtem a meghívót, tehát egy kicsit akadozott a vétel, itt azért a hiába ez óriási világháló, azért vannak akadályok, hiszen egy olyan úriemberrel beszélgetek most, egy rendkívül érdekes emberrel, akit én egyébként a 21. század fantomaszának tartok, mert egyszer nem tudjuk egészen pontosan, hogy ki ő. Biztos emlékeztek, volt egy ilyen régi film Louis de Funès-zel és Jean Marais-val. Fátom azt, hogy gyerekkorom kedvence volt, majd a vendégemtől is megkérdezem, hogy bizonyára biztos emlékszik rá, és hogy szerette. Ő egy igazi fantomas, tehát nem tudjuk, hogy valójában hol van, nem tudjuk, hogy éppen mit csinál, nem tudjuk, hogy éppen miben van benne, mert műsora volt, tévéműsora volt, rendkívül izgalmas interjúkat csinált a világon mindenhol, most éppen nem lövöm le, hogy hol van, de mindjárt elmondom, csak hogy előtt egy picit azért fölhájpoljuk őt, de nem nagyon kell, hiszen mindenki ismeri. Bár egy kicsit megosztó személyiség, van, aki egy, és ezt majd utólag vele is megbeszélem, és kérem, hogy ne rám haragudjon, van, aki egy kicsit egy nagy blöffösnek tartja, valaki nem blöffösnek tartja, valaki elfogad tőle mindent, de hiszen megosztó emberek vagyunk oly sokan, engem se szeret mindenki, ez viszont nagyon sokan szeretik, és most ha valójában stílszerű szeretnék lenni, akkor azt mondanám neki, hogy aloha, hiszen ő a vulkánok és a hullámok szigetein van most, ugye Hawaii szigetén van, és ő pedig Vojtititko. Szevasz! Hogy vagy? Mahalo, győző mahalo, és aloha. Mahalo. És nagyon-nagyon jól vagyok, szia-szia. Mahalo, igen, az a köszönöm egyébként. Igen, már halló. Figyelj, láttam, hogy egy ilyen eleve stílszerűen egy ilyen Hawaii mintásimben vagy. Miért nem egy matyóhímzésben jelentkeztél be? Hiszed vagy nem, vagy van matyóhímzés, de azt is képzeld el, hogy 2 hónapja volt utoljára cipő a lábamon. Tehát vagy egy borzasztóan ronda, zöld, gumi strandpapucsban vagyok, vagy mezzitláb. Ezt jól csinálod, azért vettem én is direkt sapkát itt az otthonomban, hogy a kontrasztot lemodellezzem, hiszen itt azért most nem tudom mennyire vagy képbe, biztos azért ránézel a napi időjárást az otthonodban, vagy a második otthonodban, hiszen te kettős állampolgárként vagy ugye bejegyezve, nem? Ugye te vagy... Kettős állampolgár vagyok, de horvát a másik állampolgárságom, tehát horvát nem amerikai. Én ide jártam, ugye jártam ide iskolába, laktam itt több éven keresztül, ide jártam ugye egyetemre Miami-ba, ami az ország egyébként túlvége. Nekem Amerika soha nem lesz győző a hazám, tehát én nem a második hazám, nekem egy hazám van, Magyarország, és két népem van, a magyar meg a horvát. Figyelj, és... What the fucking are you doing there? Azaz, majd lefordítva is, de mi a fasz csinálsz te Hawaii szigetén? Légy szíves. Ezt szépen kérdezted, én azt hittem, hogy úgy fordítod le, hogy milyen célból utaztál az Egyesült Államokba. Nem, nem. Ez a lényeg a műadásunknak, hogy teljesen minden mehet, és szerintem attól közvetlen, és attól emberi. Jó. Na szóval mit csinálsz? Jó, én azért magyarul fogok válaszolni. Nagyon-nagyon nehéz a helyzetem. Azért nehéz a helyzetem, mert hogy én pontosan mit csinálok itt, azt én nem mondhatom meg. Azért nem mondhatom meg, mert titoktartási kötelezettségem van. De úgy gondolom egyébként, hogy ez 2-3 hónap múlva ki fog derülni, és először én egészen biztosan majd magyar nyelven fogom elmondani, hiszen Magyarországon élek, vagy az a hazám. Onnan érkeztem ide, tehát Magyarország fogja először, vagy magyarul fogom először publikálni, vagy elmondani, hogy mit keresek itt. Eleve az, mondtad egyébként ezt a fantomászt, igen, nagy kedvencem volt egyébként fantomász, hogy valóban nehéz egy picit a helyzetem, mert akkor, amikor én ide kiérkeztem, és amikor kiderült, talán a Blik írta meg éppen,
hogy az Egyesült Államokból jövök, akkor azért a világ, vagy az emberek tisztában voltak vele, hogy nem lehet az Egyesült Államokba beutazni, hiszen beutazási tilalom volt, és egy úgynevezett National Interest Exception, vagyis nemzeti érdekből mentesült a beutazási kötelezettség alatt, egy ilyen NIE vízummal érkeztem én is, és a családom is, tehát itt van velem, itt vannak a gyermekeim, itt van a feleségem. Igen, itt alszanak fönn, mert amikor mi reggel beszélgetünk, akkor nekem még mínusz 11 óra van. Tehát én előadásokat tartok itt az Egyesült Államokban, tartottam egyébként már korábban is, de az, amiért én itt vagyok, az, amiért én itt élek, és az, amiért én hosszú távon most itt maradok, tehát hogy annyit azért tisztázok, szeptemberben jöttem, és nem mostanában megyek haza, de haza fogok egyszer majd menni, majd valamikor nagy sokára, az egy nagyon-nagyon komoly dolog, és ezt azért szerettem volna mindjárt az elején tudatosítani az emberekben, hogy ez nem egy rengeteg pénzen megvásárolt kivagyi luxusutazás, hanem egy sok munkával kiharcolt lehetőség, amennyi elején szeretnék élni, és hát természetesen édesapaként szeretném megadni azokat a lehetőségeket gyermekeimnek, amiket én megadhatok. Ugye mindjárt sejtettem, hogy nem éppen ott tényleg lógatod a lábad, bár mondod, hogy mezítláb, hogy papucsban érkez, de azért nem lehet, hogy valami kis pici morzsát nem dobsz ki az embereknek. De most azt tudod, hogy te nagyon jól tudod, hogy ez így működik. Tehát a műsorban is így volt, hogy az elmondott, hogy most mit nem lehet elmondani, de egy pici morzsát azért muszáj bedobjál. Én annyit tudok neked hogy mondani. Elmondál bármilyen titkot. Én annyit tudok neked elmondani, hogy annyira komoly titoktartási kötelezettségem van, hogy én még akár el is mondanám neked, de azok, akik erre a titoktartási kötelezettségre bírnak engem, azok nem fogják a Bliknek a szép mosolyát, a híres magyar színésznek a kedves szavát meghallani. Sajnos nem mondhatom meg, de tavasszal mindenki számára nyilvánvaló lesz. Olyan titokzatos vagy. Oké, de nekem most el kéne mondanod, akkor engem most meg kéne, hogy jöjjél, vagy mi? Ennyire durván? Hát, 12.330 kilométerre vagyunk egymástól, tehát ez is nehezen menne. És egyébként is egy nagyon békés ember vagyok. Tudnád, micsoda? Nem, tudom, hogy szeretsz. El tudnád te ezt intézni. Bizony. Ha nagyon akarnád. De én egy nagyon nyugodt életet próbálok élni nagy feszültségek mellett. Akkor, amikor azt mondja valaki győző, hogy Hawaii, meg úristen, Hawaii, meg pálmafa, meg minden, az nem írj szerintem tőlem azt, hogy egy évvel ezelőtt éppen mondjuk Csernobilban voltam a zónában, vagy korábban Észak-Koreában, vagy háborúkban, és én nekem egy életem van. Egyébként ebben szerintem ilyeté módon hasonlítunk te meg én, mert elég sokat beszélgettünk erről. Én ebből az egy életből semmit nem akarok kihagyni. Tehát én mindent meg akarok mutatni, mindent meg akarok kóstolni, mindenhez hozzá akarok érni, mert ellopták a kocsimat, kirabolhatják a lakásomat, vesztettem már el munkámat, de azokat az élményeket, amiket fölhalmozok, vagy átadom a gyermekeimnek, azt nem veheti el tőlem semmi. És én ezért rajtam soha nem volt Cartier, Rolex, és nem tudom milyen luxus óra, soha nem láthattak nyitott Ferrari-ban, zárt Ferrari-ban sem láthattak, nem költöttem így luxusra, de én mindig élményeket akartam szerezni, és élményeket átadni, erről szól az életem. Amiről keveset tudnak viszont az, és én tudok, az a bizonyos kormány javaslat, amit azt hiszem te indítványoztál a gyermekek társaságában az autóban való dohányzásnak a betiltását. Figyelj, én amikor megállok a pirosnál, átnézek a másik oldalra, vagy mellé, megáll egy autó, két ember felnőttem, egy apuk és anyuka ül be, mind a ketten cigiznek felhúzottabbakkal, hátul pedig két gyerek ül a gyerekülésben, na az nálam kiveri a biztosítékot. De mégis az a dolog, és mi a dolgom, hogy én átszóljak, lehúzzam az alagot, hé, figyelj már a haver, a gyereket, vagy stb. Persze, ez is benne van, mindig ott van benne, hogy megcsinálom. Te ellenben ennél sokkal többet tettél, ugye? Fölterjesztetted talán egy mesélj te inkább róla, mert ez sokkal fontosabb. Több olyan törvény van, ami tőlem indult ki. Az egyik az, hogy bűncselekmény gyanúsítottja, vádlottja és elkövetője ne adhasson interjút pénzért. Azért, mert ne legyen bevétele abból, hogy másnak bűncselekményt okozott. Ez egyébként abból alakult ki, amikor Márián Kozmának megölték a gyermekét, és az egyik elkövetőnek, mondjuk úgy a menedzsere, 5 millió forintos interjú ajánlatot tett, én pedig ezt szégyeltem magam, hogy ilyen létezik, hogy miközben Bukarestben valaki a fiát gyászolja, pénzt akar. A másik az... Egyébként akkor azzal a,
az emberrel, aki a bűncselekményt. De adhasson, hiszen sajtó és véleményszabadság van, de ne pénzért. Igen, de ne pénzért, de ne pénzért. A másik az az, hogy kétnyelvűsítették tavaly a vonatokat, tehát hogy most már nem Kluzs napokáról, hanem Kolozsváról is érkezik vonat, és nem Bratislavából, hanem Pozsonyból is érkezik vonat. A harmadik, amit Pete említettél, ez a akkor, hogyha kiskorú gyermek vagy védekezésre képtelen személy utazik zárt terű autóban, akkor abban az autóban ne lehessen dohányozni. Sajnos ennek ellenére mégis. Két dolgot tegyek hozzá. Vagyják. Rólam tudják a barátaim, rokonaim, ismerőseim, hogy én mindenki után szólok, nagyon udvariasan fölveszem a cigit, visszaadom. Az Attila utca kereszteződésében történt, amikor előttem a kocsiból kidobtak a cigarettacsikket, fölvettem, visszanyújtottam, hogy bocsánat, el tetszett hagyni, és akkor láttam meg, hogy Hajdú Steve, a te kollégád az. Döbbenten nézett rám, én udvarias voltam, ő is udvarias volt, majd elváltunk. És évekkel később megkeresett Steve, és elmondta, hogy ő már nikotin tapasszal és mindennel pszichológussal beszélgetett, nikotin tapaszt, mit tudom én, vagy szakember tanács, azt kérte, bocsánat, és nikotin tapaszt. És az a pillanat számára annyira megrázó volt, hogy ő akkor gyűjtött rá utoljára, és leszokott róla. És akkor most jön az utolsó mondatom. Én 3 hónapja élek itt, és nem láttam még eldobott cigarettacsikket az egész szigeten. Figyelj, cigiznek egyébként arra fel az emberek? Mert úgy hallottam, hogy Amerikában már az utcán is. Tudom, hogy te nem Amerikában élsz, de például New Yorkban már ciki volt rágyújtani az utcán, amikor én voltam. Három hónapja vagyok itt, és én ez alatt egy kezemen meg tudom számolni azoknak a számát, akit dohányozni láttam. Figyelj, de most... itt végtelenül szeretik a természetet. A helyi polinéziós lakosok, akik között élek, ugye ez óceánia polinézia, ők nekik van egy mondásuk, ők azt mondják, hogy ők nem a természetben élnek, hanem a természettel együtt és közösen élnek, és amit az Istentől kaptak, azt közösen kell megóvni, a természet és az ember kölcsönhatásait rettentően fontos. A családot itt nem úgy hívják, hogy family, hanem úgy hívják, hogy ohana. És a nagy ohanák, azok mindig a természet gyermekei, így mondják, és ezért itt ők nagyon-nagyon védik a természetet. Mondok egy példát, itt van mellettünk nem messze a teknősöknek az óceán partja, az azt jelenti, hogy a Hawaii zöld teknősök oda kivennek néha napozni, meg ott uszkálnak, és a turisták nézik őket. Vannak önkéntesek, és ezek az önkéntesek leülnek egy kempingszékre, és pár órás váltással, egy piros szalaggal ülnek a saját vállukon. Amikor kijön egy teknős, ez egy jó nagy teknős, akkor odapattan egy vadőr, egy ilyen önkéntes vadőr, és 10 méter távolságban fogja, és körbe szalagozza a teknőst, nem lehet hozzá lépni, tehát ők a teknősvédők. És elárulom neked, na akkor kapd meg azt a morzsát, amit szeretnél, hogy jelentkeztem önkéntes teknősvadőrnek, részt vettem a tanfolyamon, és már túl vagyok az első 4 órás műszakomon, és teknősökre vigyáztam múlt szombaton. Odakint, Hawaii-on, tudják, hogy te ki vagy? Nem. Itt körülbelül olyan 200-an vagyunk a szigeteken magyarok, körülbelül 80 ember van magyarként itt, akik magyarok, és mivel itt nagyon sokan a katonaságnál dolgoznak, ez a csendes óceáni flottának a központja, ezért az összes, tehát ahogy most itt körbenézek hirtelen, vagy nézem, hogy kik a szomszédaim, ezek mind olyan katonák, akik nem is hawaiiak, hanem valahonnan érkeztek ide. Igazából én nem mondom, vagy nem táblázom ki magamra, én vagyok a Bendegúznak, a Barnabásnak, meg a Benjaminnak az édesapja, én vagyok a feleségemnek a férje, és akkor, amikor majd jönnek januárban ide azok hosszabb távra, akik miatt én itt vagyok, akkor pedig pontosan úgy tudják. Egyébként, hogy tudjad, mondtam, hogy körülbelül 80-an vagyunk a szigeten magyarok, közöttük egy kislány, Manna Hunakalia, aki még nem járt Magyarországon, de tündéri szülei, Réka és István majd el fogja őket odavinni, és Hunakalia azért kapta ezt a nevet, mert a hawaii magyar szótárban a Hunakalia azt jelenti, hogy Magyarország. Tehát én már többször tartottam, és vigyáztam is kis Magyarországra itt a szigeten. És még egy dolog,
ha már megkérdezted, hogy de van egy életem legfantasztikusabb állásajánlatát is megkaptam, hogy említettem, körülbelül 200 magyar lakik Hawaiion, és körülbelül 80-an itt a szigeten, tehát Oahu szigetén. Egyetlen egy horvát hölgyel találkoztam, és amikor megtudta, hogy itt vagyok, akkor onnan tudta meg, hogy engem nem csak a magyar tévébe kapcsoltak innen, hanem itt van kapcsolta a szarajevói tévé, Bosznia-Hercegovina tévéje kapcsolt innen, és akkor én ott ugye bosnyák nyelven beszéltem, azt úgy beszélem, mint a magyart, és megtudta, hogy itt vagyok a szigeteken, és megkeresett, és azt mondta, hogy Tvrtko, nézd, én évek óta nem tudok horvátul senkivel beszélni. Óránként 10 dollárt fizetek neked, ha pénteken délutánonként beszélgetsz velem horvátul, és elmegyünk kávézni, hogy nehogy véletlenül elfelejtsem. És tudod, mit elmegyek, elmentem egyébként, és 10 dollár nélkül is beszélgettem vele horvátul. Nagyon jó. Csak azért kérdezem, mert én egyébként bárhol vagyok, és csak gondoltam, hogy valahonnan mégiscsak kiderül, hogy figyelj, az a csávó az egy színész. És akkor már hogy kicsit másképp néznek, nem? Az a csávó, az a sapkás csávó, aki te vagy, amit Isten tudja, mikor vettél le utoljára, és mikor fogad, vagy mikor vetted először. Nem tudom kihúzni itt a szöget, az a baj. Nagyon régen próbálom. Tudom, de biztos, hogy van valami története, de ez is például legalább annyira meghatároz téged, mint akár Chaplinnek a kemény kalapja, és a kicsi bajsza, és a sétapálcája. Tehát te abszolút... Egyem le? Igen. Egyszer. Egy na, másik. Figyelj, baromira jó bulvár újságíró lennél. Tehát igazad van, lecsapta, nem veszem le, de jó lennél. Tehát most még teszteltelek, tényleg jó újságíró lennél. Júj, de már legalább... Figyelj, illenék az első a földön, akinek levette. Te, és pont akkor fogod megtudni. Meg igen. Is le. Jó. Igen. Köszönöm. Jó, a bizalmat egyébként egy picit el is hittem. Te meg jó alany vagy, mert megvezettél rendesen. Rohadjál meg. Imádlak. Jó, figyelj, amennyire, tehát leszel jó riporterem, akkor ezek szerint nem vagyok bocsinált a színész. Na. Nem. Lehet, hogy csak örülnöm kellett annak, hogy nem vetted le sapkát. Isten tudja, mit lehet. RTL klub feliratú tetoválást. De hogy mégis milyen egy napot, egy átlagot. Ha én nekem el kellene mondanom a napot, akkor nagyjából kiderülne az, hogy miért vagyok de itt. És ez körülbelül jó, és egy hát így nehéz lesz, de oké. Okay. Nem, szóval itt egy Marika néni, Máté Szakár nem tudja, milyen Hawaiion az élet. Akkor próbáljuk meg. Rendben van. Tehát próbáljuk akkor meg másképpen, így van. Én naponta körülbelül 6-8 órát dolgozom, méghozzá nagyon intenzíven. Ez általában neten történik, és itt az Egyesült Államokban. Itt most minden neten történik. Van 3 gyermekem, Benjamin Barnabás és a 9 éves Bendegúz. Ők online iskolába járnak, hagyományos polinéz általános iskolába és gimnáziumba járnak. Tehát itt a házban reggeltől zajlik az oktatás, nagyon mulatságos dolgok vannak. Barnabásnak legutóbb az első órája testnevelés óra volt, ami azt jelenti, hogy számítógépes kamerán keresztül ellenőrizték a fekvőtámaszát. De például, mivel beírta a konyhaművészet órát, ezért képzeld el kell Marshall szigeteki bordát kellett készítenie polinéz Mártással, akkor el kellett mennem az iskolába bevákumozott anyám kényebb. Igen. Én folyamatosan dolgozom, méghozzá egy úgynevezett research munkának vagyok a részese, ugyanis az a nemzetközi projekt, amiben én benne vagyok, és... Nagyon nem beszélt, ne beszélj. Ugye, azt mondd meg. Ami igen, az rám épül, vagy én jó. Mondjuk úgy, hogy velem kapcsolatos, az kell, tehát, hogy annak én vagyok mondjuk úgy az irányítója, vagy rajtam keresztül zajlik ki mondjuk így ezt az egészet. Ezért én Miami-val, Los Angeles-szel és San Diego-val rendszeres kapcsolatban vagyok ezzel kapcsolatban. Ugyanúgy dolgozom napi 8 órát, és délután pedig most nem akarok senkit se elkeseríteni, de valóban itt nagyon jó az idő. Elmegyünk sétálni, vagy a gyerekekkel együtt vagyunk. Itt nagyon jó viszonylag. Ja, sok rossz helyett itt a legkevésbé rossz a járványhelyzet, tehát a napon, amikor beszélgetünk, akkor 39 fertőzött volt, és szerencsére nem halt meg senki. Ennek a Hawaii-nak, a lakóinak a kétharmada ezen a szigeten él, ez nem a legnagyobb sziget, tehát elképesztő nagy a zsúfoltság, itt van ugye Honolulu is, a nagyváros, és ennek ellenére a zsúfoltság ellenére is
jó a helyzet, és akkor délután este pedig pontosan ugyanúgy vagyok édesapa, pontosan ugyanúgy vagyok családfő vagy férj, mint Magyarországon otthon. Elmész-e vásárolni, vagy bejárolni? Elmegyek, én megyek vásárolni. Minden, bárhol járok a világon, ahogy mondtad te is, mindig így a magyarra, magyar szemmel nézel, mindenhol megnézem, hogy van-e magyar termék. Itt Washingtonban találtam kalocsai paprikát, Washingtonban találtam tokai aszút. Kíváncsi voltam. És képzeld el, hogy az égi világon nem találtam boltban, hipermarketláncban, minden, és amikor már feladtam, amikor győző, már azt mondtam, hogy vége, akkor az alattunk lévő, a tőlünk legközelebb lévő áruháznál, amit Safeway-nek hívnak, előtte kapaszkodj, figyelj, ezerből nem találnád ki. Kapaszkodj. Becefai boros hordó. Nagy betűkkel rá van írva, hogy Hungarian Oak, ha valaki kíváncsi rá, $129, 29 centbe kerül egy becefai boros hordó. Figyelj, éljetek boldogul, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon kíváncsiak vagyunk a tavaszi bejelentkezésre, de valójában tényleg, ha már egy morzsát kaptunk, akkor mit csinálsz ott Hawaiian, és tényleg a családodnak, a feleségednek és szép gyerekeidnek is sok egészséget. Vigyázzatok magatokra a vírus idején. Szia! Örülök, hogy beszél. Hello! Hello! Vigyázz magadra! Hello, hello! Szia, aloha! Aloha! Aloha. Szia, szia, szia! Szia, szia! Hát ez volt a Blik meggyőző Dumáljuk meg podcast adásra, remélem tetszett, hát ismét egy izgalmas figurával beszélgettünk. Jövő héten újra találkozok. Ja, igen, kapcsoljam. Azért azt, hogy meg kell szoknom.